2025. február 15-e. Egy újabb országot fogunk most meghódítani. Ciprusra megyünk. Itthon kb. 1-2 fok van, kurva szar az idő. Ott viszont 17-18 fok vár ránk. Már nagyon várom, hogy odaérjünk. Csak a nap pont rossz oldalról süt, de jó lesz így. Már csak egy óra indulásig, és időre száll fel a gépünk, világos lesz, és mindent látni fogunk. Mindjárt beszállunk, és most nincs para szerencsére. Megjöttünk, a baloldali vezetést kipróbáltam, elég izgalmas volt, de eljutottunk a szállodáig. És egy csomó étterem van ide, körülbelül a 2/3 vagy inkább 3 be van zárva, de minket ez nem zavar, mert egy jó pár azért nyitva van, és most kipihenjük az útfáradalmait, és megvitatjuk, hogy is telt a nap. És nagyon trükkös, hogy most 22:51 van, de ez igazából csak 21:51, tehát még csak 10 óra van, de ugye 11 óra van. Nagyon szolid az élet, és nincs is annyira hideg. Begyújtottak a teraszra ültünk, és ilyen gázégőt, ilyen gázmelegítőt bekapcsoltak nekünk, és nagyon kellemes. Vogue! Az Avakas szurdokban haladunk. Nagyon jól kiépített túraútvonal van itt, és végig itt a patak folyása mellett haladunk. Tök szép dolgok. Vasárnap délelőtt van 20 fok. Elég sokan vannak. Nagyon keskeny szurdokhoz érkeztünk. Mutatom itt mögöttem, ezen fogunk most itt áthaladni. -21 van így február közepén, otthon -3, és itt van a kikötő, meg ez az egész negyednek a sétálóközpont közepe, jó az értelmetlen dolog. Átjöttünk Ciprus második legnagyobb városába, Limassolba, amelynek a kastélyába, vagy a központi várába vagyunk. A múzeumnak van megcsinálva, itt vagyunk a fönti vársétányon, nem nagyon tudom befotózni ezt, de... Ja, és mindjárt szakad az eső, úgyhogy sietnünk kell. Még mutatok egy felé. Még egy szintet följebb tudtunk jönni. Jó nagyváros, egy 4 milliós körülbelül. Mecsetek vagy minaretek is vannak. Keresztény templomok, görög-keleti. És látszik a tenger.
kastélyban megláttunk egy tuti múzeumot, a Paradox Múzeumot, ide rohantunk az esőben, de zárva van, úgyhogy itt egy beugróban várjuk a jobb időt. Bemenekültünk az eső elől egy ilyen beülőbe, itt Rebecca enni fog egy szuvlakit, mindjárt mutatom, én pedig kaptam egy kancsó teát. Nagyon lassan készült el, de megérte rá várni, úgy tűnik, hogy jól néz ki. Azt a... És a ragadozó megkezdi a pusztítást. Óriás adag. És ez egy adag, az benne a legjobb. Nagyon durva. És közben az a jó dolog történt, hogy az eső is elállt, úgyhogy kaja után elmentünk sétálni. Finom volt? Óriási. Nagyon finom volt. Nagyon jól laktam bele. Tényleg, és olyan vastagok voltak rajta a szeletek, és mi hiszem, hogy eszpresszó, nem megfáj a fejem. Remélem nem lesz nagyon szar. Hát a kávéval nem nyernek meg. Végre vége az esőnek, úgyhogy kijöttünk ide a régi kikötőbe. Kijöttünk a tengerparti sétányra, ami több kilométer hosszú, és egy csomó macska van itt, fölle flangálnak. Biztos Sanyi nem kaptuk ajánlani. Fordulj el! Nagyon meg! Csak 6 darab van rajtad. Nem karmolnak? Nem karmolnak? Nem karmolnak? Siku, robi to cieniuszka! Uważaj! Basszus, ezek nehezek egyébként megtanulni. Újabb trópusi zivatarba kerültünk, mert szerencsére vége felé járunk, de mindenhonnan ömlik a víz, nincs túl jó idő. Itt vagyunk a Királyok sírjánál, csomó kazamata vagy katakomba, nem is tudom, van itt a helyszínen. Eléggé leromlott állapotban, de nagyon sok van, legalább 10-20 darab ilyen kis labirintus.
jó levenni. Nézd ide! Ez egy tengeri sügér. Nagyon jó, fehér húsú hal. Kaptam halkést, nem tudom, hogyan kell használni. Na milyen volt? Nagyon finom volt. Szerintem még egyébként soha nem ettem szíveszt, sose ettem sügért, de finom volt nagyon. Búcsú simogatás. Itt még a tengerparton nem sokára a repülő, de Rebekát nem izgatja, nem fél a repüléstől, inkább másra. Ó, de jó, passzoltok! Na. Eljött az utolsó nap, a búcsú napja, és még teszünk egy nagy sétát. A városnak az erődjébe kilátogattunk. Jó kis hely, tök jó belátni az egész tengerre, meg a kikötőbe. És utána irány a repülőtér. Itt vagyunk a repülőtértől 100 méterre, egy tengerparton. Ó, és pont most ment a nap. Ó, elment a nap, de azt tulajdonképpen a fényviszonyok miatt jobb is. Akkor pápát találkoznak otthon a mínuszba. Csá-csá! Ide még visszajövünk, vagy nem?